Hello, hello. Mm, Azt akartam mondani, nálunk ma volt Halloween buli, képzeljétek, hoztak mindent a lányok. Nagyon kedvesek. Az idegérom, inkább nem. Mindegy. És kisminkeltük magunkat, de nem láttuk, hogy mat volt a rós. Csak az alapozó, és konkrétan nem ért le. Dörzsikével kell mosnunk, hogy lejöjjön valamennyire. Úgyhogy nem kis játékos mink. Mattot hozta. Jaj. Das geht ja nicht. Aztán hát ezért szempelespére szemeget minden. Úgyhogy minden is van nekünk. Amúgy még lemostam Györgyikével kellett. Értitek? Györgyikével kellett. Úgyhogy én ezt nem is. Mondjuk mindegy. Halloween buli volt, arra is elmentünk, szumpasztunk, cukorkát gyűjtöttünk. Kaptam valami macacákat, csokikat, meg ilyenek. Úgyhogy buliztunk, meg mindent. Horrorfilmeztünk. Igen. Nem tudom már mi volt a neve. Még vigyék tőled a segget. Meg csak mindegy. És azért piszkálom a lábam már. Két hólyag van rajta, megpiszkálom. Már sok sétálásról, meg egy csizmától. Mert olyan szőrös csizmám, én meg lelkesztek rá. Ki tudja. Azt akartam még mondani, hogy nálatok van ilyen, hogy hosszú napotok. Nekünk mindig a jóból van kevés, a rosszból meg nagyon-nagyon-nagyon sok. Úgyhogy most a jóból sok volt. Halloween bulik voltak, és akkor így minkelhettük magunkat. Nem volt tanítás konkrét, az énekes minkeltük magunkat. Teljesen a buliig. Szóval a kevés egy kicsit